Sziasztok! Itt van az elkészült PVA bag mixünk. Itt a mixünk, amely már mondtam, körülbelül egy olyan 25-30 mm-es kis adagból lett így kinyomva. Ezt töltöm bele a PVA hálóba, vagy a PVA bagbe. Ez így néz ki, viszonylag sok, ez egy ilyen, egy ilyen egynapos túrára egyébként, egy horgászatra elég szerintem, és ezt még fel lehet turbozni PVA likvidekkel, valószínűleg én is fel fogom turbozni majd PVA likviddel. Én ehhez a mixhez szerintem, majd most ugye felmelegedett már az idő, úgyhogy ehhez fogom használni egy Max Motion Haldorado PVA likvidet, juharbanán ízűt, és egy Bite dippelt banán krillizsítésű 20 mm-es csalit fogok használni. Itt a másik keresztés, ez is már elég jól megszáradt, ez a mákos csali, és ez lett ugye keményítővel dúsítva. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, és hogyha szeretnének hasonló tartalmakat, akkor azzal tudtok minket ebben segíteni, és feliratkoztok, hogy írtok egy biztató kommentet. Köszi! Sziasztok!